Apról lehet tudni, hogy a barátnél szépségszalont üzemeltet. Mennyire tartja fontosnak a szépségápolást? Hát én azt látom, hogy ez a nők életében egy jelentős szakaszt kitölt, tehát amennyire látom, hogy különösen ez pont egy fogyasztószalon, ami periódikusan ilyen fürdési szezonok előtt vagy a melegebb időszakokban erősödik. Én azt látom, hogy ezért nagyon sok pénzt és időt hajlandók a hölgyek áldozni. Ebből azt gondolom, hogy fontos is. A végeredmény meg azt gondolom, talán aztán hasznos is lesz mindenki számára, lelkileg legalábbis. Ön férfiként mi ez a szépségápolás, amit már önmagán talán túlzásnak ítélne meg? Hát én azt látom, hogy ezek a kozmetikai termékek gyártó cégek hihetetlen fektetnek, hogy az egyébként addig csodaszernek kikiáltott termékeiket meghaladják, és ebből az látszik, hogy mindig egy 10-20%-kal drágább lesz. Tehát én, amit magam részéről, mint férfiként már nem nagyon követnék, az az, hogy mindig új termék, mindig drágább termék, és olyan mennyiségben, amit én nem is tudnék gyakorlatilag fejbe tartani, amennyi kellék kell egy ilyen napi szépségápoláshoz. Tetszenek önnek azok a nők, akik mostanában a férfi újságokban láthatók? Az a típusú nő? Hát azért erre nem tudnék most egyöntetően válaszolni. Én azt látom, hogy van néhány újság, amelyik megpróbál ez a diáklány rovatban valamilyen természetes szépséget is előhozni. Most azt látom, hogy az a korszak következett el, amikor bizonyos szempontból a véleményem szerint a férfiak számára fontosabb testrészek hangsúlyozása irányába tolódnak el a dolgok. Ez már nekem annyira nem jön be. Ön szerint akkor ezek szerint nem szereti a meztelen képeket, csak a fürdőruhás képeket az ilyen hölgyekről? Igen, én annak a híve vagyok, hogy bizonyos szempontból a sejtetés néha sokkal többet ér, mint a valóság megmutatása. Tehát mondjuk nem vagyok lelkes pornófilmnéző és pornóújság lapozgató, de szívesen megnézek olyanokat, ahol valamilyen módon az izgalom vagy a sejtés az sokkal több, mint